megmutatom nektek a T-Hobnak az összes csatornáját. Akkor kezdjük az elsővel. Egy zemet, ugye? Nincsenek itt a páros döntőjében, a Riói olimpiára koncentrál. És szeretett engem. Úgyhogy... Így amúgy így néz ki a távirányító. Bármelyik férfi szívesen eszik ilyet. Mit ünnep? Csokolád és bögre sütemény málnál. 10, 15, 20, 25, 30. Várjatok, srácok! De nem értem, hogy jöttem én képbe. Hát te Amúgy ez csak újabb lehet, szóval ugyanolyan helyen vannak a csatornák, meg minden. Engem szerettek az emberek, bla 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 hírek. Aki azt is elmondta, hogy a kínai biztonsági... Ez amúgy meg van ismétlődve a 6 és a 12-es csatornában, itt is a livestream. Szóval nem kell megijedni, hogyha újra bejönne. Ott van, hogy meg lehet nyomni az okot. És kisbaba. A 3 önkéntes, akiket átvittünk a kapun. Bocsi. Méretű esemény logisztikája miatt aggódik. De ez a hely. Már mindenütt elfogyott. Mi az a... Jó. És még előleget is adnának. MTV. Haláláról beszélünk. Itt a zsebgyógyulát. Csevap csicsi ízű Cheeto chipset. Kóstold meg a többi street food ízt is.